Vége van az eredményhirdetésnek, minden elcsendesedett, és akkor röviden szeretném összefoglalni, csak tényleg pár mondatban, hogy mi is történt. Végül nem sikerült a 2 tonnát elérnünk, de hát nyilván olyan eredményt értünk el, hogy egy percig nem csüngedünk, sőt, nagyon nagy örömmel vagyunk. Talán most kezdjük felfogni, de igazán szerintem még nem is tudtuk felfogni az eredményt. Végül itt a papír alapján 1965,31 kg pontyot sikerült összesen fognunk, tehát 35 kg hiányzott a 2 tonnához, de viszont ugye a tizóéknak az 1888 kg, amit megdönthetetlennek tűnt, sikerült megdöntenünk. Ugye ők mögöttünk végeztek, ők pedig 1600 valahány kilót, nem is tudom pontosan megmondani, annyit fogtak, és utánuk a következő 1000 valamennyit fogott, tehát 1000 pár kilót. Hát én azt gondolom, hogy ez olyan kimagasló eredmény, és olyan rendkívül is, amire nagyon-nagyon büszke vagyok, meg boldog vagyok miatta, hogy ugye a tizóék, mint mondtam, már sekélyben ültek, mi pedig a gáti mély szakaszon. Tehát tavaly rá lehetett mondani, hogy persze a mély vízben ültek, és akkor szerencséjük volt, meg egymás mellett ültek, de most nem egymás mellett ültünk, és különböző vízálláson ültünk, és mégis jó eredményt értünk el. Úgyhogy tényleg azért elég összerakott most ez a technika, amit eltaláltunk. Hát persze nem tudjuk, hogy meddig fog működni, igyekszünk megújulni, de ameddig lehet, nyilván kihasználnánk. Annyit tudok még megígérni, hogy igyekszünk majd egy kis filmet készíteni, amiben bővebben, részletesebben fogok beszélni a technikáról, milyen beges technikát használtunk 24-es oldódót is, mivel, mit fogtunk, hogyan. Nem mondom, hogy minden részletet, de tényleg ami publikus, azokat el fogom mondani, amivel bárki sokkal eredményesebb horgász lehet, hogyha használja ezt a technikát. Itt Maconkán ez nagyon jól működik, de láttátok, hogy már más helyen is jó eredményt értünk el. Sok szeretettel üdvözlök mindenkit a képernyő előtt. Végre újra itt lehetünk a vízparton, és engedjétek meg, hogy elmondjam, mi is ennek az apropója. Akik nyomon követték az elmúlt időszaknak a blogsorozatát, azok tisztában vannak vele, hogy az elmúlt versenyeinken rendkívül kimagasló eredményeket értünk el, különösen a maconkai versenyeken, ahol rekordokat döntöttünk meg. És ugye sokan tisztában vannak, hogy egy speciális piros folyadékot használtunk, és ez felrobbantotta szinte az internetet, és mindenki arra volt kíváncsi, hogy ez mi lehet ez a folyadék. És ha emlékeztek rá, ígéretet tettem arra, hogy el fogom mondani, hogy milyen termékeknek, milyen csaliknak kell együtt állni ahhoz, hogy minek köszönhetjük ezt a rendkívüli eredményünket. Most ennek szeretnék eleget tenni, és hogyha felcsigáztam az érdeklődéseteket, akkor arra kérlek benneteket, hogy tartsatok velünk. Kérlek, engedjétek meg, hogy azok kedvéért, akik nem követték ezeket a blogsorozatokat, vagy nincsenek tisztában ezekkel az eredményekkel, azok kedvéért csak nagy vonalakban elmondjam, hogy miről is van szó. Az őszi maconkai versenyen 2 SBS csapat indult, az egyiket mi képviseltük, mint az SBS Sziko Team, a másik pedig az SBS Tizó Carp Team. Úgymond akkor még a sorsolásnál úgy gondoltuk, hogy szerencsétlen helyzet alakult ki, hogy egymás mellé húztunk, egymás mellé sorsoltunk, és ugye ennek az szokott a hátránya lenni, hogy egymást gyengíti az ember, hiszen ugyanazokkal a csalikkal, ugyanazokkal a technikákkal, ugyanazokat a technikákat használjuk. Sokan mosolyogtak is rajtunk, hogy na, jó póró jártunk, de végül is ennek az lett az eredménye, hogy egymás mellett mind a ketten rekordot állítottunk fel, tehát a maconka történetében az addigi legtöbb halat, ha jól tudom, ilyen több mint 1400 kg, most keleken pontosan nem tudom megmondani, de több mint 1400 kg volt, és az SBS Tizó Carp Team fogott 1888 kg-ot, mi pedig fogtunk 1510 kg-ot. Tehát mind a ketten sikerült az addigi rekordot megdöntenünk. Na most erre persze volt, akik azt mondták, hogy hát jó, egymás mellett ültek, pont szerencséjük volt, beleültek. Aztán jött a tavaszi verseny, tavasszal pedig úgy sikerült sorsolnunk, hogy az egyikünk a legmélyebb részre, honnan mindenki menekült, mert azt gondolta mindenki, hogy ívni fognak a halak, a tizó pedig szinte a legsekélyebb részbe került. Tehát egymástól pont ellentétes, legnagyobb ellentétű helyekre sorsoltunk. És ennek meg az lett az eredménye, hogy így is az első és a második helyezettet sikerült megszereznünk.
Úgyhogy most a fordított lett a sorrend abból, hogy mi lettünk az elsők, ők a másodikak, nekik sikerült több mint 1700 kilót fogni körülbelül, mi pedig majdnem 2 tonnát fogtunk 35 kiló híján. Tehát úgy tűnt, hogy az előző eredményüket is szinte lehetetlen megdönteni, mégis sikerült nekünk, és ráadásul azok, akik azt mondták, hogy szerencsénk volt, most ugye ők is rájöttek, hogy ez nem teljesen így van, hiszen a tó 2 különböző pontjában, a 2 ellentétes oldalon sikerült ezt az eredményt elérni. Azt gondoltuk, hogy végre átléptük a 20 kilót, de ez még nem sikerült. 19:00. Ráadásul ennek a maconkai eredménynek az egyik különlegessége, hogy az átlag súlyunk több mint 10 kg volt, tehát igen nagy testű halakat tudtunk fogni ezzel a technikával. A másik érdekesség, hogy az információim alapján körülbelül 20 darab fekete amúr telepítettek a maconkai víztározóba, és ebből 10 darabot sikerült a verseny alatt kifognunk. A következő érdekesség, amikor egy blogos videón keresztül szerettem volna ezt a technikát bemutatni, ami ez a technika, ez a PVA bages technika, röviden arról szól, hogy a komplett szereléket ollommal, horoggal, csalival, mindennel együtt belerakjuk egy kis tasakba, és mellé pelletet rakunk, amihez folyadékot teszünk, különböző ízesítéssel, speciális folyadékot. És ennek az érdekessége, hogy ez, ha bekerül a vízben, ez a tasak rövid időn belül eloldódik a vízben, és kompletten ott van a szerelék, a csali, a pellet és a folyadék együtt a likviddel a meghorgászandó helyen. Akkor ezt mutattam be a kis blogos videóban, hogy hogyan kell ezt elkészíteni. Szerettem volna azt is elmondani, megmutatni, hogy mi van abban az esetben, hogyha nagyon kicsi csalit használunk, kis 8-as, 10-es pop-upot, és esetleg a dévér ellehetetleníti a horgászatot, hiszen ott azért van több nagy testű dévér. És akkor egy dévért szerettem volna fogni, és akkor bedobtam, elfüstölt nagyon rövid időn belül, úgy, hogy nem nagyon volt az egész tavon kapás, és kijött egy 16 kilós ponty. Jó, biztos véletlen volt, pont arra járt, oké. Visszadobtam, 10 perc nem telt bele, elfüstölt megint, nem a dévér húzta el, hanem egy 18 kg, több mint 18 kg-os ponty. És akkor azután számtalan ilyen 10 pluszos halat fogtunk a horgászatunk során úgy, hogy az egész tavon szinte alig tudtak halat fogni. Úgyhogy ez is megerősített abban, hogy ott rendkívüli módon működik, a nagytestű halakat meg lehet vele fogni, és később még a Trembóczky Krisztián, akivel közösen készítettünk filmet, aki ő többször szokott ott Harsanyban horgászni, most a legutóbbi horgászatán is több helyen kipróbálta a tónak az elején, végén, közepén, és úgy, hogy nem nagyon volt kapás, nagyon kevesen fogtak halat, ő bárhova ült, bárhova ment, szinte mindenütt eredményesen tudott ezzel a technikával horgászni. A következő ilyen eredményünk, hogy elindultunk az országos bajnokságon, ahol nem állítom azt, hogy túl jó eredményt értünk el összesítésben, viszont az érdekesség az, hogy bármelyik csapatunk, aki a C-szektorba ült, szinte mindenki kimagasló eredményt ért el, köztük mi is a szektor tehát a szektort megnyertük azon a helyen, ráadásul gyönyörű, különleges, ilyen nagy testű nyurgákat fogtunk, köztük 15 kg-most is. Tehát ami ott az érdekesség volt, azért nem tudtunk igazán jó eredményt összesítésben elérni, mert a másik két szektorban, az A és a B szektorban azok a csapatok tudtak jó eredményt elérni, akik 170-175 méter vagy még annál nagyobb távolságra horgáztak. Mi nyilván ezzel a bages technikával 150 méter fölé nem tudunk menni, tehát minket ez megállított, így az A és a B szektorban alul maradtunk, de a C szektorban mindig kimagasló eredményt értünk el, ugyanis a C szektorban 120-130 méterre
járt a hal, és ott semmi értelme nem volt nagyobb távolságra horgászni, mert egyszerűen ott meg lehetett fogni a halat, és ahol ezt elértük, ott meg is tudtuk mutatni ennek a technikának az eredményességét. Tehát összességében bízom benne, hogy sikerült meggyőzni benneteket arról, hogy ez egy rendkívül különleges és nagyon hatékony technika, ráadásul nagyon szereti a nagy testű hal, és éppen ezért ennek az apropóján keresztül, mivel ezeken az intenzív vizeken szinte, akik követtek minket, már mindenki számára evidens és egyértelmű, hogy mennyire jó eredményeket lehet ezzel elérni, és hogy mennyire jól működik, éppen ezért választottam helyszínül jelenleg, itt ahol vagyunk, nem más, mint a Balatont. Ez egy igazi kihívás. Erre a mai teszthorgászatra csapattársam Nyerges Gergő is elkísért, aki a háttérben tevékenykedik. Ő az idén nálam sokkal aktívabb volt, ő ugyanis 11 versenyen vett részt idén, ebből 7-et megnyert, a maradékban pedig minden esetben dobogón végzett. Most akkor pedig térjünk rá a termékekre, csak röviden először egy kis ízelítőt. Mit szeretnék majd bemutatni, ugye ehhez használunk egy speciális magkeveréket, ezzel etetünk, ezt szoktuk etetni, ebbe bele fogunk kukkantani nem sokára. Ehhez használunk egy piros színű folyadékot, amiről ugye már mindenki kíváncsi, hogy ez milyen lehet, hogyan lehet, ezt is be fogom mutatni, és akkor erre az etetésre, meg erre, amit beetetünk, erre fogjuk bedobni a komplett végszerelékünket a PVA bagben, az oldódó bagbe betöltött pelletkeverékkel, amihez különböző ízesítésű, kimondottan ehhez a bages technikához készített folyadékokat fogom használni. Én abban hiszek, hogy mindig van egy olyan íz, amivel fel lehet kelteni a halaknak az érdeklődését, amivel kapást lehet kicsikarni. Akkor nézzük először a kuriózumnak számító piros likvidet, piros folyadékot. Ennek a funkciója az, hogy az etetésre használjuk, ezzel öntjük le az etetésre szánt magot, vagy esetleg metodmixet, vagy éppen az aktuális etetni szánt anyagot. De miért fontos ez? Azért, mert ezt, amikor leöntjük, ez egy olyan anyag, egy olyan speciális eljárással készült folyadék, ami, ha víz közt van a hal, is lehúzza az aljára. Tehát ez az egyetlen olyan dolog, amit mi találtunk, amivel, ha víz közt van a hal és nem akar lemenni, ezzel valamilyen oknál fogva sikerül lehúzni a halat. Ugye ez azért fontos, mert amikor víz közt van, mondjuk a felső vízrétegben, ami melegebb, nem akar lemenni, nem akar táplálkozni, és ott áll a hal az etetésünkön, meg másoknak is, csak éppen nem tudjuk lehúzni is. Ez egy olyan csalogató hatással bíró folyadék, amivel le tudjuk húzni, és hogy miért piros színű, fel lehet tenni a kérdést. Nekünk a tapasztalatunk az, hogy ezzel az eljárással hogyan elkészítjük, és ezzel a színkombinációval ez mutatkozott eddig a leghatékonyabbnak. Nem egy túl bonyolult a felhasználása, mindössze annyit kell csinálni, hogy éppen az aktuális etetőanyag keverékünkre, vagy magkeverékünkre ki mit használ, arra egy keveset rá kell önteni, és el kell keverni. És utána ezt pedig be kell jutatni úgy, hogy a víz tetejére, ha mi magmixet használunk most itt jelen pillanatban, mindjárt arról is fogok beszélni, de hogyha esetleg valaki metodmixet használ, akkor pedig egy ilyen lágy, ilyen totyogós, szottyos, én úgy hívom, olyan állagot kell belőle keverni, annyit kell hozzáadni, akár vízzel is lehet keverni, és akkor azt, hogyha az ember például a szpombbal, mindjárt ezt is be fogom mutatni, a szpombbal a víz tetejére rá tudja dobni, úgymond, ahogy szétnyílik a szpomb, és ahogy húzza lefelé, egy komplet piros csíkot húz, és ugye a darabos dolgok pedig lemennek az aljára, és ezzel le lehet húzni, le lehet csábítani a halat vízköztről az etetésre. A folyadék után a következő fontos dolog, ahogy az előbb is említettem, hogy magkeveréket, vagy pedig metodmixet, vagy egyéb anyagokat lehet használni ugye az etetésre. Mi a legtöbb esetben maconkán is, versenyeken is, és itt is magkeveréket használunk, ami Red One Particle Mixre hallgat,
De ami fontos ezzel kapcsolatban, hogy ez nem csak arról szól, hogy itt most különböző magokat a 86-ként összekevertünk, megfőztük, összekevertük, és akkor ezzel most egy nagy újdonság van. Nem ennyiről szól. Nyilván ezek elkészített magok, de ezek egy speciális eljárással, különböző likvidekbe, nyilván köztük a piros folyadékba is be vannak áztatva, és mint mondtam, egy speciális eljárás keretein belül zajlik, aminek megvan az, hogy melyik napon, mikor válik olyan állagúvá és olyan fogósá, úgymond, amikor a legoptimálisabb. Megmondom nektek őszintén, több hónapot küzdöttünk vele, mire odáig el tudtunk jutni, hogy abban az állagában, amikor a legoptimális, és amikor a legjobban tudja kiadni magából azokat az értékes összetevőket, hogy abban az állagában megállítsuk ezt a folyamatot, és mindezt lezacskózva, úgymond letárolva, olyan állapotba hozzuk, hogy ez, hogyha 2 évig van a poltok polcain, és valaki felbontja, akkor is abban a minőségében tudja megvásárolni, és tudja használni igazán fogósként. Úgyhogy ez nem kis feladat volt, de úgy gondolom, hogy most eljutottunk odáig, hogy ez sikerült, és ezt a magkeveréket használjuk most is, ezzel etetünk. Ez több magból áll, van benne kukorica, van benne tigrismogyoró, van benne repce és kender. De még egyszer mondom, az elkészítés módja és az összeállítása az, ami a különlegességet adja. És amikor ezeket, hogy a háttérben láthatjátok is, hogy Gergő most is szpombol rá, kimondottan figyeltünk arra is, és sokszor figyelünk arra, hogy egy adott távolságra, amit belövünk, itt jelen pillanatban 100 méteres távolságra etetünk, és kiklipszeljük 100 méterre pontosan, úgy juttatjuk be ezzel a spomb eszközzel, és pontosan úgymond ráhagyva 2 métert, tehát úgymond az etetésbe 100 méterrel leklipszelve kerül be a beges szerelék. Tehát ahova etetünk, az etetés közepébe kerül bele. És ez egy nagyon fontos dolog, mert ez a pelletkeverék, meg a beges szerelékben lévő csali folyadék kombináció, ezzel az etetőanyaggal és a piros folyadékcal együtt alkot egy olyan kombinációt, amivel rendkívül eredményessé tudunk válni. Most mondhatnék nektek nagy dolgokat, meg itt lehetne altatni, hogy fú, hát ez mekkora tudás, meg mekkora technika. Nyilván van benne tudás, és nem leértékelni akarom, de ez egy véletlen során jöttünk rá, és az a helyzet, hogy ezekből, hogyha majd mindjárt elmondom a csalit is, a pelletnek a keveréke, a folyadék, és a magmix és a piros likvid, ezek közül bármelyiket kivesszük, már nem olyan hatásos, és már nem olyan hatékony ez a technológia. Ez valahogy így együtt az egész, tehát ha csalit megváltoztatom, már akkor sem annyira hatásos, mint amikor együtt áll ez az 5 dolog, amit felsoroltam. Na akkor most nézzük, hogy hogyan is kevertük be az etetőanyagot. Hát ez tényleg igazán egyszerű, ugye hiszen az előre elkészített magkeveréket felbontom, és ugye így, ahogy van, beleöntöm. És mint láthatjátok, ugye amit mondtam, tigrismogyoró, kukorica, repce és kendernek a keveréke van benne. És ez már olyan elkészítve, hogy ez így, ahogy van, már alkalmas arra a horgászatra. És akkor ehhez adjuk hozzá a piros folyadékot, ezzel fogjuk lelocsolni. Egy picit lehet állni hagyni, de ha nem hagyjátok állni, hanem csak rárakjátok, már akkor is jó. Arra figyeljetek, hogy fontos mindig, hogy előtte rázzátok fel, mielőtt ráöntitek. Nem kell az egészet ráönteni, csak egy keveset éppen, hogy tényleg, hogy egy picit tocsogós legyen. Tehát most kb. Ha megnézitek, az 1 kg magmix, ahhoz, ha megnézitek, szerintem még egy deci se fogyott el belőle, de mondjuk legyen az, hogy a maximum 1 deci 1 kilóra. Még egy érdekesség, amit szeretnék elmondani. A maconkai versenyen is
a szektorbíró, és hát a bírók, akik mérlegeltek, ott sertepert élt a magkeverék körül, mert mindenkit az érdekelte, próbálták kiszedni be, hogy legalább az illatanyagot, hogy mondja el, hogy milyen illatú. És akkor addig, de tényleg nagyon rendes volt, és hogy megengednénk, hogy megszagoljon, mondom, persze, szagold meg. És akkor beleszagolt, és akkor most, hogy ő fogja tudni az illatát is. Kikerekedett szemmel, ránk nézett, hát ennek nincs is illata. Hát mondom, pontosan. Hát az érdekesség az, hogy igazából nincs aromásítva. Egy ilyen, nekem, amikor így beleillatolok egy picit, egy nagyon picit, mint amikor annak idején a málnát leszettük, és egy picit, mintha az a málna meg lenne egy icipicit így savanykásodva. Körülbelül olyan illata van, de számomra nekem nagyon kellemes, de nincs aromásítva, úgyhogy ha valaki szeretné, külön rakhat hozzá aromát, de ezt nem kell aromásítani, mert mondom, ez így, ahogy van, ez így jó együtt. De lehet tesztelgetni. És akkor mindössze annyit kell csinálni, hogy az ember összekeveri, állni hagyja egy picit, és arra figyeljetek, hogy egyértelműen be fogja fogni a kezeteket, tehát hogyha kézzel keveritek, nem lapáttal, vagy eszközzel, akkor be fogja fogni az embernek a kezét, de ez nem sokáig tart, ez egy-két napon belül, vagy még lehet rövidebb időn belül le tud kopni, és le fog kopni a kezéről az embernek. És amit mi még teszünk bele, itt most konkrétan ugye mi a C2-es boilit, a C2-es boili, ugye ez egy versenyboili, ezzel a technikával ez működik a legjobban, is szoktunk ide belerakni, most például az oldódót félbetöröm, vagy negyedébe töröm, és egy keveset rakok bele, nem sokat, tényleg egy pár szemet, hogy ott legyen, hogy eszik belőle, akkor ezzel rá lehet vezetni tulajdonképpen a halat, hogy megkóstolja, és hogyha rá tudjuk vezetni, és eszik belőle, akkor úgy gondolom, hogy mindenféleképpen nyert ügyünk van, de az az érdekesség, hogy sokszor ezzel a C2-essel akkor is tudunk fogni, ha még a harsó se evett belőle, mert egyszerűen van azok az összetevők, amik benne vannak, nagyon tetszik a halnak. És akkor az oldódót beletöröm, plusz még a főzöttet, abból is egy marékkal összetöröm, így, és hagyok benne egész szemet is, összekeverem, és ezt egy picit állni hagyom, és már mehet is a spombolás. Ezt spomboljuk be. Ez a spomb, aki esetleg még nem ismer, de szerintem a legtöbb horgász már ismeri, ennek az a lényege, hogy ahogy kinyitjuk, bele tudjuk rakni az anyagot, amit szeretnénk bejuttatni, és hogy lezárom, ezt ügyesen be tudjuk dobni, és amikor beér, akkor mikor a víznek a tetejére ráér ez a spomb, akkor benyomja ezt a kis gombot, szétnyílik, és belehullik az összes benne lévő anyag, és akkor így szépen húz egy csikot a vízben, és plusz ez a piros szín, meg együtt ez a kombináció, amiről beszéltem, az a víz teljes oszlopában húz egy függőleges csikot. És ezzel le tudjuk csábítani a halat, hogyha víz közt van, de ha nincs a víz közt, ha nem lent teszik, akkor meg oda tudjuk húzni, oda tudjuk csábítani. Na, akkor mehet az etetés. Nem sokára lemegy a nap, a mai horgásztúránk vége felé közeledünk, és szeretném értékelni a mai napot. Reggel ugye korán ideértünk, és szerettünk volna időben elkezdeni, de hát a legnagyobb zuhogó esőbe kezdtünk, úgyhogy 10 óráig várnunk kellett, mert ugye a PVA begezésnek nem igazán a legoptimálisabb időszaka a zuhogó eső. De ezt még el is hordoznánk, meg valamilyen megoldást, alternatívát találnánk rá, de ugye kamerázás szempontjából meg végképp hátrányos. Úgyhogy 10 órakor tudtunk elkezdeni egyáltalán bármit is csinálni. Ugye sok idő elment a forgatással, de közben be voltak dobva a botok, ez tény. Összesen 2 darab kapásunk volt, az egyik egy dévér, a másik az valószínűleg ponty volt, de az nem sokkal az akasztás után, fárasztás közben elszakadt a zsinór. Úgyhogy összességében a partra kifogott halunk száma az 0. Most én azt gondolom, hogy persze lehet ezen mosolyogni, neked nyilván mosolyogni való is, de szerintem ez is a hitelességhez tartozik hozzá, hogy
ezt is bemerjük vállalni. Én azt gondolom, hogy ettől a termékek fogósága egyáltalán nem lesz gyengé, vagy nem csorbít, hiszen az elején is végigsoroltam ugye azokat az eredményeket, amit eddig értünk el, és biztos vagyok benne, hogy még rengeteg szép eredmény áll előttünk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy rengeteg értékes információt adtunk hozzá, itt vannak az új termékek, próbáljátok ki ti is, használjátok tényleg nagyon eredményesen. Én pedig azt tudom megígérni, hogy igaz, hogy most ennyi időnk volt itt összvisz, hogy erre az egy napra, pontosabban hát majdnem azt mondom, hogy egy fél napot tudtunk igazán horgászni, de azt megígérhetem nektek, hogy még vissza fogok jönni, és egy kicsit több időt rászánva, több energiát, újra meg fogom próbálni a Balatont, és meglátjuk, hogy akkor bízunk benne, hogy jobb körülmények között, jobb adottságokkal sokkal eredményesebbek tudunk lenni, mert én meg vagyok győződve arról, hogy nagy lehetőségek vannak ebben a tóban. Köszönöm, hogy most is velem tartottatok, eredményes tesztelést, eredményes fogásokat kívánunk nektek, és találkozunk legközelebb a vízparton. Szervusztok!